Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért hívjuk lehetetlennek azt, amit nem értünk? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon a lehetetlen szóról fogunk beszélni, arról, hogy a fizika szemében mit jelent ez a csábító, de sokszor félreértett címke. Kérlek, maradj velem, és a végén írd meg a gondolataidat a hozzászólások között. Kezdjük egy egyszerű jelenettel. Képzeld el, hogy 1903 telén valaki azt mondja, nehéz fémgépek soha nem fognak felemelkedni a levegőbe. Logikusnak hangzik, igaz? Aztán két kerékpárszerelő egy domboldalon felhúz egy vászonszárnyat, és hirtelen a soha nagyon rövid ideig tart. A lehetetlen sokszor csak annyit jelent, most még nem tudjuk hogyan. És ez fontos. Mert a fizika nem a kívánságlistákról, hanem a törvényekről szól. A kérdés tehát nem az, hogy mit szeretnénk, hanem az, hogy mi fér bele a természet szabálykönyvébe. Hogy tisztán lássunk, érdemes 3 nagy dobozt elképzelni. Az első dobozban azok a vágyak vannak, amelyek nem sértenek semmilyen ismert törvényt, csak bonyolultak, drágák vagy technikailag kényelmetlenek. Hívjuk őket közeli lehetetleneknek. Ilyesmi például az, hogy láthatatlanná tegyünk egy apró tárgyat bizonyos hullámhosszon, vagy hogy lebegő járművet építsünk erős mágneses mezővel. Ezekhez már ma is megvannak a nyomok, kísérletek, részmegoldások. Olyan, mint amikor félkész tortát látsz a konyhapulton, nem ehető még, de a recept működik. A második dobozban a távoli lehetetlenek vannak. Itt már a téridő görbülete, meg az energiaigény nagyságrendje is beleszól. Nem ütköznek fejjel a törvények falába, de olyan feltételek kellenek hozzájuk, amelyekhez képest egy hegység megmozgatása délutáni séta. Ide sorolhatjuk például a fénynél gyorsabb utazás ötletét, vagy az időben előre-hátra sétálás álmát. Elvi kiskapuk vannak, csak éppen nem nálunk a kulcs, és lehet, hogy a lakat is csillagmagból készült. A harmadik doboz a valódi tilalmi zóna. Itt azokat találjuk, amelyeket a természet szabályai egyértelműen kizárnak. Örökmozgó. Nincs. Olyan gép, amely munkanélkül végtelen ideig termel hasznos energiát. A hőtan ezt udvariasan, de kőkeményen visszautasítja. Vagy vegyük a jövőbiztos és részletes megjóslását mérés nélkül, a fizika mai értelmezése szerint nincs olyan megfigyelés, amelyből korlátlanul, tévedhetetlenül kibányázhatnánk a holnap újszárját. Röviden, vannak határok, nem minden szeszély teljesíthető, és ez jól is van így, különben nem volna értelme a kutatásnak. De honnan tudjuk, melyik dobozba tegyünk egy ötletet? 3 kérdést érdemes feltenni. Először ütközik-e az ismert törvényekkel? Ha igen, nagy valószínűséggel a tiltott doboz. Ha nem, jön a második, milyen skálán működhet. Lehet, hogy laborasztalon már mutat életjelet, de városi méretben még álom. A harmadik, mekkora az ár? Nem pénzben, energia, anyag, idő. Ha a szükséges energia nagyobb, mint amennyit a Csendes-óceán elpárologtatása felszabadít, akkor papíron szép, gyakorlatban hosszú ideig csak gondolatkísérlet marad. Ezek a kérdések segítenek lehámozni a varázsfüstöt a látványról. Egy fontos félreértést is tegyünk helyre. Amikor valaki azt mondja, ez lehetetlen, gyakran igazából azt érti, ezt én most nem tudom elképzelni. A képzeletünk határa nem azonos a természet határával. A fizika alázatra tanít. Nem azért utasít el álmokat, mert savanyú a szőlő, hanem mert a világ működéséhez illeszti őket. Ha pedig valamit nem utasít el, attól még nem lesz azonnal kézzelfogható. Gondolj a jégpályára, attól, hogy a jég síkos és csúszni lehet rajta, még nem ugrasz hátra szaltót az első napon. Gyakorlás, egyensúly, izommunka, idő. A kutatás is ilyen, fokozatosan lesz a lehetőségből valóság. És még egy bátorító gondolat. A lehetetlenek vizsgálata nem időpazarlás. Ellenkezőleg, amikor megkérdezzük, miért nem megy, közben kiderül, miért megy rengeteg más.
A láthatatlanság körüli ötletek például új anyagokhoz és finomabb optikai eszközökhöz vezettek. A fénynél gyorsabb utazásról szóló elmélkedések segítik jobban megérteni a téridő szerkezetét. A sikertelen kísérlet nem kudarc, hanem iránytű, megmutatja, merre nincs út, ez pedig felbecsülhetetlen információ. Lezárásként foglaljuk össze emberi nyelven. A lehetetlen nem szitokszó, hanem térkép. Van rajta közeli domb, van rajta távoli hegyvonulat, és van rajta sötét, áthághatatlan szakadék. A bölcs utazó tudja, hogy mást vesz fel egy délutáni kirándulásra, és mást egy hegyi expedícióra, a szakadékhoz pedig nem épít hidat reményből. Mi emberek pontosan ezért fejlődünk, mert újra meg újra nekifutunk a dombnak, és néha, csak néha átérünk a hegy túloldalára. És ez csak néha az, amiért érdemes kérdezni, kísérletezni, és néha mosolyogni, amikor a tegnapi soha ma reggel már is. Lehet-e science fiction pajzsa valóságban? Képzeld el, hogy bekapcsolod a védőmezőt, a levegő felizzik, és minden lövedék lepattan róla, jól hangzik, ugye? De a fizika nyelvén mit jelentene ez a pajzs, és meddig jutottunk el ma ezzel az álommal? Kezdjük a legkézzelfoghatóbbal, a plázmaablakkal. A plázma nem más, mint felhevített, ionizált gáz, olyan, mint egy láng, csak fegyelmezett alakban. Ha erős elektromágneses térrel egy nyílásba szorítjuk, át lehet rajta juttatni anyagot, miközben elválaszt két külön világot, egyik oldalon vákuum, a másikon levegő. Ez már nem mese. Egy ilyen plázmaablak hőt, gázt, sőt bizonyos részecskéket is tart, de nem golyóálló. Olyan, mint egy parázsló szúnyogháló, a bogarakat visszatartja, de egy kő átmegy rajta. A tanulság, a pajzs mindig függ attól, mitől akarunk védeni. Mi az, amit ma reálisan vissza lehet tartani? Először is a töltött részecskék. Erős mágneses terekkel el lehet hajlítani az útjukat, ahogy a Föld mágneses mezeje is eltereli a napból érkező részecskezáport. Ezzel a trükkel sugárzás ellen lehet láthatatlan esernyőt nyitni, például egy űrhajó körül. A gond, a mágneses pajzsa semleges, tömör tárgyakra, mondjuk egy kavicsra vagy fémgolyóra szinte semmit nem hat. Az olyan, mintha az esernyőt kinyitnád a jégesülben, a víz ellen remek, a jégdarabokat viszont megérzed a válladon. A következő ötlet a lézerfüggöny. Képzelj el egymást sűrűn keresztező fénynyalábokat. Ha a rács kellően sűrű, apró, gyors részecskéket melegíthet, megzavarhat, elgőzölögtethet, ez már nagyon közel áll a valósághoz laborban. De egy nagyobb, nagy tömegű tárgy, például egy fénygolyó, csupán átmegy rajta, legfeljebb megizzik a felülete. Olyan ez, mint a vízforraló és a teherautó találkozása, a vízforraló kiválóan melegít vizet, de hiába teszed a konyhajtóba, nem állítja meg a teherautót. És mi van a jó öreg anyagpajzsal? A mérnökök erre zseniális, földhöz ragadt megoldást használnak, rétegezett páncélokat és feláldozható burkolatot. Az űreszközöket például több, egymástól elválasztott vékony réteg óvja a mikrometeorok ellen. Az első réteg széttépi a becsapódó szemcsét, a következő már a szétszóródott por energiáját nyeli el. Egyszerű, de működik, mert a fizika könnyű RTL-en, a mozgási energiát valahol hővé kell alakítani, különben a tárgy megy tovább. Ez a pajzs nem elegáns, nem fénylik, de az igazság néha farmernadrágot hord, nem köpenyt. Szuprevezető pajzs. Igen, csak máshogyan. A szuprevezető anyagok kiűzik magukból a mágneses teret. Ezzel lebegtethetünk tárgyakat, vagy terelhetünk részecskéket. De megint ugyanaz a korlát, töltött részecskék ellen hasznos, ütődolog ellen gyenge. Ha a mindennapi életből hozok képet, a hűtő szélén a mágnes remekül tartja a cetlit, de a leelső bögrét nem fogja meg. A hang és a nyomás ellen is lehet pajzsot készíteni. Az aktív zajkioltás a fülhallgatódban pont ezt csinálja, ellenhangot bocsát ki, amely kioltja a bejövő hanghullámot. Ennek nagy testvére levegőben is működhet helyi szinten. Lökés hullám ellen viszont sokkal nehezebb, mert a szükséges teljesítmény hatalmasan nő.
Minél nagyobb a kalapács, annál nagyobbat kell visszaütni, és a természet nem ad kedvezményt az energiaszámlán. És ahogy jön a menetrendszerű kérdés, de mikor lesz golyóálló erőtér? Itt érdemes őszintének lenni. Ha golyóállót úgy értjük, hogy egy vékony, láthatatlan, energiából font fal mindent megállít, akkor jelenleg nem tudunk olyan fizikai mechanizmust, amely ezt észszerű energiabefektetéssel megoldaná. Két irány mégis reményt ad részmegoldásokra. Az egyik a szupergyors reagálás, szenzorok és mikromásodperces vezérlés, amelyek a közeledő tárgy előtt aktiválnak egy lokális, rövid életű plázmát vagy robbanásmentes gázfelhőt, ami lefékezi, széttöri, eltereli. A másik a megvezetés, a fenyegetés útját még messze tőlünk módosítjuk, rádiós, optikai, hőtani csalikkal, mint amikor a szúnyogot nem a bőrödön ütöd le, hanem odébb csalogatod egy fénycsapdával. Mit tanulunk ebből, ha letesszük a science fiction szemüveget, és felvesszük a fizikusét? A pajzs nem egyetlen varázslat, hanem sok kicsi, célzott megoldás kombinációja. Más réteg kell hő ellen, más a sugárzásra, más a gyors részecskékre, és megint más a tömör, lassabb ütésre. A jó pajzs stratégia nem csupán technika, pontosan definiáljuk a veszélyt, és arra optimalizálunk. Ahogy a konyhában sem egyetlen eszközöd van, kés a vágáshoz, fedő a fröccsenés ellen, kesztyű a forró tepsihez. Nincs mindenre jó fedő. Van okos eszköztár. Végül egy gyors, emberközeli összegzés. A védőmező gondolata szikrázóan izgalmas, és darabjaiban már itt él velünk: plázma, lézer, szupravezetés, rétegezett páncél, aktív zajkioltás. Ezek a darabok ma még nem állnak össze egy áttetsző, mindenható buborékká. De minden egyes darab önmagában is érték: biztonságosabb űrhajók, tisztább laborok, csendesebb városok, okosabb ipari védelem. A tudomány haladása sokszor nem csilingelő varázsgömb, hanem okosan egymás mellé rakott téglák sora. És ha jól rakjuk a téglákat, lehet, hogy egyszer már nem is hiányzik a varázslat. Mit jelent láthatatlanná válni a fizika nyelvén? Képzeld el, hogy egy patak vizében áll egy kő. A víz megkerüli, örvénylik, fodrozódik, és te ebből azonnal tudod, hogy van ott valami. A fény is ilyen folyadék, csak elképesztően gyors. Ha egy tárgy zavarja az útját, visszaveri, megtöri, elnyeli, akkor kirajzolódik. Láthatatlanná válni tehát nem varázsigét jelent, hanem azt, hogy a fényt úgy vezetjük el, mintha a tárgy ott sem volna. Nincs fodrozódás, nincs árnyék, nincs árulkodó csillanás, a fény nyugalomban marad. Hogyan lehet megvezetni a fényt? Az első kulcs a törésmutató, magyarul milyen gyorsan halad a fény adott anyagban. Levegőben szinte a csúcssebességén fut, üvegben lassabb, vízben még lassabb. Ha olyan anyagot készítünk, amelyik a tér különböző pontjain más-más fénysebességet diktál, akkor a fény útja óvatosan elhajlítható. Pont úgy, ahogy az útjelzőbóják elkanyarítják az autókat egy útfelújításnál, a kocsik nem ütköznek a munkagödörnek, hanem szépen megkerülik. Ezt a trükköt nevezi a szakma transformációs optikának, csúnyának hangzik, de a lényege egyszerű: a teret szabjuk át a fény számára. És itt jönnek a különleges anyagok, a metamateriálok, hívjuk őket átalakított anyagoknak. Ezek nem természetes kristályok vagy fémek, hanem apró, ismétlődő szerkezetekből épülnek fel, olyan kicsi mintázatból, amely a fényhullám hosszához mérhető. Ha a mintázat kisebb a fényhullám hosszánál, a fény nem a kis téglákat látja, hanem az egész fal viselkedését. Így lehet olyan anyagot tervezni, ami a fényt oldalra csúsztatja, körbeöleli a tárgyat és visszavezeti a pályájára. Mint amikor egy folyóban okosan épített gát laminarizálja a vizet, előtte fodroz, utána megint simán folyik. Fontos azonban a de. Ezek a láthatatlanná tevő köpönyegek mindig hullámhozhoz és irányhoz kötöttek. Meg lehet tréfálni a mikrohullámú fényt, ez a mikróban melegítős tartomány, mert ott a hullám hosszú, elég nagyok lehetnek a mintázatok. A látható fény tartományában viszont nanométeres, azaz elképesztően apró szerkezet kell. Olyan kicsi, hogy egy porszem is hegyóriás hozzá képest.
Itt már a gyártás maga az akadály, nem elég az ötlet, a téglarakás pontossága is határon táncol. De akkor egyáltalán működik? Kérdezheted joggal. Igen, többféleképpen. Van passzív köpeny, ami önmagában tereli a fényt, és van aktív álcázás, ami trükkösebb, kamerák figyelik, mi van a tárgy mögött, kijelzők pedig előrevetítik annak hamis képét. Mint a digitális kígyóbőr, a kabátod előlapja azt mutatja, ami mögötte van. Ez nem valódi láthatatlanság, inkább remek illúzió, de az emberi szem számára sokszor elég meggyőző. A hátránya, hogy energiát igényel, és nézőpont függő, ha máshonnan nézed, már kilóg a lóláb. A láthatatlanság másik arca a spektrumok világa. Nem csak látható fény létezik. Van hőkamera, amely a meleg felületek fényét nézi a hősugárzás tartományában. Van rédár, amely rádióhullámmal tapogat. Van hang, amellyel denevérek és delfinek látnak. Egy tárgy lehet láthatatlan a szemednek, miközben világít a hőkamerában, vagy eltűnhet a radarról, de árnyékot vet a nappali fényben. A teljes, minden tartományra és minden irányra kiterjedő láthatatlanság olyan, mint a tökéletes diéta a karácsonyi menü mellett, szép álom, de a valóságban kompromisszumokkal jár. A mindennapokból ismersz már kis ízelítőket. A lopakodó repülőgépek nem varázsköpönyeget viselnek, hanem formát és anyagot, úgy törik meg a rádióhullámokat, hogy a rédár ne kapjon visszhangot. A szellemképernyők a telefonodon úgy terelik a fényt, hogy oldalról kevésbé látsz bele, szemből viszont éles a kép. A víz alatti búvárruha fényes vagy medfelülete másként veri vissza a napfényt, és már is feltűnőbb vagy elveszettebb leszel a szemnek. A lényeg, az álcázás nem egyetlen trükk, hanem egy szerszámos láda. És miért olyan nehéz a tökéletes eltűnés? Mert a természet imádja az egyensúlyt. Ha egy anyag keveset ver vissza, gyakran többet nyel el. Ha ügyesen elhajlítja a fényt, más hullámhosszon lebukik. Ha több irányból is működik, bonyolultabb a mintázat, nagyobb a veszteség, nehezebb a gyártás. Olyan ez, mint egy zenekar keverőpultja, ha a magas hangokat leveszed, lehet, hogy a zene tisztább, de a lendület is eltűnik. Minden nyereségnek ára van, itt energia, pontosság, anyagminőség a valuta. Van még egy izgalmas mellékszál, a láthatatlanság és a védelem kapcsolata. Ha egy köpeny szépen eltereli a fényt, azzal együtt az energiát is körbevezeti. Ez jól hangzik, de közben óriási térerők és hőfokugrások győhetnek a köpeny szélein, mint amikor a hegy lábánál felgyorsul a szél. Az anyagnak ezt kibírni, nos, ez külön mérnöki kihívás. A fizika nem csak azt kérdezi, lehet-e, hanem azt is, meddig bírja a cucc. Összefoglalva emberi nyelven, láthatatlanná válni annyit tesz, hogy a fény útját finoman koreografáljuk. Ehhez átalakított anyagokat, okos formákat és néha aktív trükköket használunk. Ma leginkább részleges, feltételes láthatatlanságokra vagyunk képesek, bizonyos hullámhosszon, bizonyos irányból, bizonyos háttér előtt. De már ez is forradalmi mellékhatásokhoz vezet, új optikai eszközök, jobb szenzorok, vékonyabb lencsék, láthatatlanná tett antennák, csendesebb, észrevétlenebb gépek. A nagy ígéret nem a teljes eltűnés, hanem az, hogy megtanuljuk finoman irányítani a fényt. És ha a fényt tudjuk táncoltatni, előbb-utóbb a technika is könnyebben lép majd velünk egy ritmusra. Miért lebeg a mágnes, és mikor lebeghetünk mi is? Ha valaha láttál lebegő vonatot, vagy egy apró mágnest, ami mintha varázserő tartaná a levegőben, akkor megtapasztaltad a szupravezetés egyik legszebb trükkjét, a Meissner hatást. De ez nem varázslat, hanem nagyon is kemény fizika, és talán kulcsa lehet annak, hogy egyszer mi is lebegjünk a térben. Kezdjük a mágnesességgel magával. A mágneses mező olyan, mint egy láthatatlan szél, töltött részecskéket képes eltéríteni, és bizonyos anyagokra erőt gyakorol. A legtöbb anyagban ez a hatás gyenge, de a szupravezetőkben radikálisan más a helyzet. A szupravezető anyag olyan, mint egy tökéletes tükör, csak nem a fénynek, hanem a mágneses mezőnek.
Amikor egy mágnest közel viszel hozzá, a szupravezető egyszerűen kiszorítja a mágneses mezőt a belsejéből. Ez a Meissner hatás. Ennek következménye, hogy a mágnes nem talál kapaszkodót a szupravezetőben, így stabilan a levegőben tartható, lebegve, akár mozdulatlanul is. A maglev vonatok pontosan erre a jelenségre építenek, bár ott gyakran más mágneses lebegtetési technikákat is bevetnek. A lényege ugyanaz, a vonat és a sín között nincs fizikai érintkezés, csak mágneses erőtér. Ez megszünteti a súrlódást, és elképesztően sima, csendes, gyors haladást tesz lehetővé. Képzeld el, hogy biciklizel egy végtelen hosszú, tökéletesen sima jégen, a lendület megmarad, és szinte semmi nem lassít le. De miért nem építünk akkor mindenhová szupravezető lebegőrendszereket? A bibi a hőmérséklet. A legtöbb ismert szupravezető csak extrém hidegen működik, sokszor -200 fok alatt, folyékony nitrogén vagy hélium hűtésével. Ez drága, bonyolult és energiaigényes. Az elmúlt évtizedekben azonban egyre több magas hőmérsékletű szupravezetőt találtak, amelyek már csak -100 fok környékén működnek. Ez még mindig messze van a szobahőmérsékletű álomtól, de közeledünk. A szobahőmérsékletű szupravezető lenne az igazi áttörés. Ha egy ilyen anyagot olcsón, nagy mennyiségben elő lehetne állítani, forradalmasítaná a közlekedést, az energiaátvitelt és még a számítástechnikát is. Nem lenne szükség vastag, veszteséges részkábelekre, az áramveszteség nélkül haladhatna a hálózatokon, és a lebegővonatok városok és országok között száguldanának. Az ilyen anyagok fejlesztése ma a fizika egyik szent grálja, és évente felvillan a hír, megtaláltuk, de eddig minden esetben kiderült, hogy vagy a nyomás, vagy a hőmérséklet még mindig túl extrém a mindennapi használathoz. A lebegés azonban nem csak közlekedés. A szupravezető lebegtetés tökéletesen stabil lehet, annyira, hogy a tárgy még oldalirányban sem mozdul el, ha meglököd. Ez a fluxusrögzítés nevű jelenség, amikor a mágneses mező vonalai szó szerint beakadnak a szupravezetőbe. Ez nem csak látványos, hanem hasznos is, precíziós műszerekben, érzékeny laboratóriumi környezetben, sőt, orvosi képalkotó berendezésekben is alkalmazzák. Gondolj bele, egy MRI készülék hatalmas mágnesét nem lehetne stabilan és gazdaságosan működtetni szupravezetés nélkül. És mikor lebeghetünk mi emberek? Fizikailag nem lehetetlen, de jelenleg hihetetlenül pazarló lenne. Egy emberi testet mágnesesen lebegtetni azt jelenteni, hogy vagy mi magunk viselünk erős mágneses anyagot, vagy alattunk és fölöttünk óriási, folyamatosan működő mágneses mezőt tartanak fenn. Ez tömegével vinné az energiát. Elképzelhető, hogy speciális pályákon, mágneses ösvényeken egyszer személyes lebegő járművek is suhanhatnak majd, de addig még sok anyagtudományi és mérnöki akadályt kell leküzdeni. Az viszont biztos, hogy a mágneses lebegtetés már ma is valóság, és minden sikeres kísérlet közelebb visz egy olyan jövőhöz, ahol a súrlódás nem lassít le bennünket. Lehet, hogy nem fogunk csak úgy a nappaliban lebegni, mint egy science fiction film hősei, de ha a városaink között hangtalanul sikló, lebegő járművek visznek majd minket, az élmény talán még különlegesebb lesz. A lebegés ugyanis nem csak technika, kicsit mindig ott van benne az emberiség ősi vágya, hogy megszabaduljon a földhöz kötött széktől, és egy pillanatra maga is súlytalanná váljon. Teleportálhatunk-e, és ha igen, mit? Képzeld el, hogy a konyhaasztalon áll egy tökéletes csokitorta. Ránézel, és azt mondod, másodpercek alatt átküldöm a nappaliba, anélkül, hogy megmozdítanám. A fizika válasza erre, a tortát nem, de a torta receptjét igen. A teleportálás a valóságban nem tárgyszállítás, hanem állapotátvitel. Vagyis nem a dolgok mennek át, hanem az információ róluk, a tulajdonságaik, a kvantumos új lenyomatuk. Mit jelent ez a gyakorlatban? A kvantumteleportálás egy hármas fogás, kell két összefonódott részecske, egy mérés és egy hagyományos üzenet. Az összefonódás azt jelenti, hogy két részecske sorsa úgy kapcsolódik, mintha láthatatlan rugó kötne össze két műugrót, bármit csinál az egyik, a másik állapota is azonnal rendeződik vele összhangban.
Amikor a kiindulási részecskén elvégzed a megfelelő mérést, a távoli párja olyan állapotba kerül, amelyből némi klasszikus, hétköznapi információ elküldésével össze lehet rakni az eredeti új lenyomatot. Így átköltözik az állapot egyik helyről a másikra, a kiindulási helyen pedig elvész. Tortanyelven leolvasod a recept minden titkos részletét úgy, hogy közben a torta szétesik, majd a nappaliban ugyanazt a tortát újra sütöd a megérkezett recept alapján. Fontos viszont, hogy ez nem gyorsabb a fénynél, és nem csalja meg a természetet. A trükk csak az összefonódás előzetes megteremtésével működik, és a helyreállító lépéshez hétköznapi üzenetet is kell küldened, az pedig sosem előzi meg a fényt. Nincs varázslatos, instant üzenet a csillagok közt. Ez józankorlát, és hálásak lehetünk érte, nélküle a világ tele lenne paradoxonokkal és ingyen vacsorákkal. Jó, de akkor mi értelme, ha nem visz át tárgyat? Kérdezheted. Az, hogy a kvantumos állapotok másképp nem másolhatók hiba nélkül. Létezik egy szigorú szabály, nevezhetjük nem másolási törvénynek, ismeretlen kvantumos új lenyomatból nem készíthet tökéletes másolatot. Ezért nem lehet csak úgy szkennelt be és küld át módon dolgozni. A teleportálás viszont épp ezt a tilalmat kerüli meg elegánsan, nem másol, hanem áthelyez. Az eredeti eltűnik, a célállapot megszületik, a természet könyvelése nem talál rajta fogást. Hol tart ez ma? Fénypartikulumokkal, fotonokkal elképesztően ügyesek vagyunk, laborasztaltól városokon át optikai szálakon keresztül, sőt, szatellit és földi állomás között is megvalósították az állapotátvitelt. Egy-egy atom, elján vagy szilárdtestbeli műatom esetén is mennek a bravúrok, rövid távon átadható a kvantumos új lenyomat. A kihívás a hatótáv, a veszteség és a zaj minél messzebbre küldött, annál több apró hibát gyűjt be a rendszer. Olyan, mint suttogni egy sportcsarnokban, a mondat végén már csak foszlányok hallatszanak. Erre találták ki a kvantumos átjátszókat, amelyek lépésről lépésre felfrissítik az összefonódást, hogy a végén érthető maradjon az üzenet dallama. És emberteleport. Molekulákkal teli, meleg, dobogó szívű csomag. Itt jön a józan fizika. Egy ember leírásához felfoghatatlan mennyiségű információ kell. Nem csak az atomok listája, hanem a kapcsolataik, a pontos kvantumos állapotok, a sejtekben kavargó milliárdnyi folyamatpillanatnyi konfigurációja. Minden porcikát zsong, mint egy város a csúcsforgalomban. Ezt a teljes állapotot felmérni nem csak technikailag, hanem elvileg is ütközik korlátokba, egy rendszer pontos kvantumos állapotát úgy olvasod ki, hogy közben meg is változtatod. És ne feledd, teleportáláskor az eredeti elvész. Embernél ez nem játék. A fizika itt nem gúnyolódik, csak határt húz, a torta újra süthető, az ember nem torta. Mégis a kvantumteleportálás zseniális gyakorlati hasznot hoz. Gondolj rá, mint titkos kommunikációs alapra, ahol az állapot átvitele ellenőrizhető észrevétlen meglesés nélkül. Vagy mint építőkockára kvantumos hálózatokhoz, ahol a számítógépek nem hagyományos bitekkel, hanem törékeny, de varázslatos kvantumbitekkel dolgoznak. Az állapot biztonságos átszövése közöttük olyan, mint amikor két zenész tökéletesen egyszerre üti a ritmust, távolról is egy zenekar maradnak. Érdemes emberi képre fordítani a lényeget. A teleportálás ma receptküldés, nem tortaszállítás. Az információ megy, az anyag marad. Ez elsőre csalódásnak tűnhet, mégis forradalmi, a jövő hálózatai, szenzorai és titkosító rendszerei erre a finom, sérülékeny, de csodálatos tudásra épülnek. És ki tudja, amikor megtanulod a világ legjobb tortájának receptjét, egy idő után rájössz, nem az számít, hogy ugyanaz a torta áll-e a nappaliban, hanem hogy ugyanúgy olvad-e el a csoki a nyelveden. A fizika válasza tele van ilyen kis józansággal, nem azt adja, amit a moziban látsz, hanem azt, amivel a valóságot szelíben, mégis mélyen lehet formálni. Olvasható-e az elme, mozdítható-e tárgy gondolattal? Nézzünk szembe a két nagy kívánsággal, tudni, mit gondol a másik, és puszta figyelemmel megmozdítani a világot. A filmek ezt 2 perc alatt megoldják.
A fizika és az idegtudomány jóval szigorúbb, de nem kegyetlen, ad részmegoldásokat, és közben feltárja, hogyan működünk belül. Kezdjük az elmeolvasással. A szó ijesztő, ezért bontsuk szét. A gondolat nem láthatatlan varázsfüst, hanem az idegsejtek összehangolt elektromos kémiai aktivitása. Amikor valaki egy képet néz, egy szót hall, egy mozdulatot tervez, az agy bizonyos területein apró feszültségingadozások, ritmusok és mintázatok jelennek meg. Ezeket különböző mérési módszerekkel lehet lehallgatni. Vannak fejbőrre illesztett sapkák, amelyek a külső elektromos mezőt mérik. Vannak képalkotók, amelyek a véráramlás változását figyelik, mert az aktív idegsejt több tápanyagot kér. Vannak ritka, közvetlen mérések is, amikor mikroszkopikus elektródák közvetlenül az agy felszínéről vesznek jelet, ilyet általában orvosi okból, műtői környezetben használnak. Mit tudunk ezekből kiolvasni? Mintát? Nem gondolatszavakat, hanem valószínűségeket. Ha egy ember 20 képből választ, a jel alapján meg lehet tippelni, melyik kategóriára nézett. Ha valaki karját akarja mozgatni, a szándék időzítése és iránya jellegzetes mintát ad. Ha valaki elképzeli, hogy a jobb kezét megmozdítja, a koponyáról mért jel más lesz, mint amikor a bal lábára gondol. Így épülnek a gondolatvezérelt eszközök első generációi, kerekesszékek, kurzorok, robotkarok. Nem azért működnek, mert a gép érti a szavainkat, hanem mert megtanulja felismerni a visszatérő, mérhető mintákat, és te megtanulod úgy játszani az agyad ritmusán, hogy a gép rákapcsolódjon. Ami csalódásnak tűnhet, az valójában jó hír. Nem lehet a fejedbe belehallgatni a beleegyezésed nélkül olyan részletességgel, hogy a PIN-kódod és a gyerekkori titkaid sorban előguruljanak. A jelen valósága közös tanulás. A rendszer rád szabja a felismerőt, te pedig a rendszerhez szabod a figyelmedet. Olyan, mint egy duett, egymásra hangolódtok. Ezért biztató a gondolatvezérelt kommunikáció is azoknak, akik nem tudnak beszélni vagy írni. Ha néhány választ meg tudsz külön mintával jelölni, igen, nem, jobbra, balra, abból mondatok, majd beszélgetések nőnek ki. Nem elmeolvasás, hanem emberközeli híd. És mi a helyzet a tárgymozgatással? Két út van. Az egyik a science fiction, erő kirekesztése a térből, puszta tudattal. Ilyet a fizika ma nem kínál. Nincs ismert mechanizmus, amellyel gondolat közvetlenül erőt közölne a külvilággal anélkül, hogy valamilyen közvetítő rendszert ne használnánk. A másik út a realista, és már ma működik, a gondolat jele irányít egy eszközt, az eszköz pedig a fizika törvényeivel mozdít meg dolgokat. Ilyen eszköz lehet egy robotkar, egy exoszkeleton, egy drón vagy akár egy okos otthon. A jelet érzékelő rendszer megtanulja, hogy amikor te fogd meg állapotba hozod a motoros kéreg ritmusát, a kar megfog, amikor engedj el állapotba billented, elenged. A mozgás tehát nem a puszta akarat közvetlen hatása, hanem a tested elektromos zenéjéből kiolvasott parancsgépi végrehajtása. Mennyire pontos ez a vezérlés? Röviden, egyre jobb, de még nem zongorázunk Chopint puszta figyelemmel. A jelek gyengék, zajosak és egyediek. A koponyán keresztül mérve olyan, mintha egy stadionon kívülről próbálnád kitalálni, mit énekelnek bent, a ritmus átjön, a dallam sejlik, a szöveg elveszik. Közvetlen elektródával közelebb mész a színpadhoz, tisztább lesz a hang, de ez már orvosi kockázat, élethelyzettől függő döntés. A gépi tanulás sokat segít, mintázatot keres, alkalmazkodik, és pár hét gyakorlás után a felhasználó már simábban játszik a saját agyán. A siker kulcsa itt is kettős, jó szenzor és türelmes tréning. És a telekinezis. A látványos, mozdul a kanál a levegőben típusú mutatványra a fizika mai válasza egy óvatos, de határozott nem. Az energia nem jön a semmiből, az erőtér nem terem előzetes oké nélkül. A világnak van könyvelése. Ha valami megmozdul, valahonnan energia érkezett, elektromágnes, nyomás, hő, mechanika. Ha a közvetítő lánc láthatatlan vagy rejtett, attól még jelen van.
A tudomány ereje épp az, hogy az efféle trükkökön nem megsértődik, hanem megkérdezi, hol a forrás. És addig nézi, amíg meg nem találja. Ez nem varástalanítás, hanem tisztelet a valóság iránt. Van azonban egy mélyebb, emberi hozadék. Amikor a gondolatvezérelt eszközök működnek, a felhasználó visszajelzést kap, és ettől a saját agya is tanul. Új idegpályák erősödnek, a sérülés megkerüli önmagát, a test és az elme újra csapatot alkot. Ez nem újsághírbe illő csoda, hanem csendes győzelem, valaki saját erejéből visszaszerzi a mozdulatot, a hangot, a kapcsolatot. Az elmeolvasás itt nem titoklepel, hanem méltóság, lehetőség az önkifejezésre, amikor a test más csatornái elnémultak. Foglaljuk össze közérthetően. Jelenleg nem olvassuk ki a titkos naplót a fejedből, és nem görbítjük meg a kanalat levegőben a puszta figyelemmel. Amit tudunk, felismerni és használni az agyi mintázatokat, gépekkel összekapcsolni őket, és így emberhez méltó, praktikus dolgokat tenni. A jövő ígérete nem a bővészkedés, hanem a partnerség, te adod a figyelmet és a szándékot, a gép adja az erőt és a precizitást. Ha úgy tetszik, te vagy a karmester, a robot a zenekar. És amikor a zene összeáll, nem varázslat történik. Csak az, ami mindig, az ember és a tudomány megtalálja a közös ritmust. Hogyan lesz a robotboltás és veszély egyszerre? Képzeld el, hogy egy okos, fáradhatatlan segítőt kapsz, aki sosem unatkozik, nem felejt, és éjjel-nappal dolgozik. Tökéletes, igaz? Aztán képzeld el ugyanezt a segítőt anélkül, hogy értékrendje lenne, anélkül, hogy átérezzé, az ember nem egy folyamat, hanem személy. Már nem is olyan megnyugtató. A robotika története pont e két kép között ingázik, mérnöki diadal és etikai stressz egyszerre. Kezdjük a józan alappal. A robot valójában 3 dolog szövetsége: érzékelés, döntés, beavatkozás. Az érzékelés kamerákból, mikrofonokból, tapintásszenzorokból áll össze. A döntés a szabályok és a minták világa, algoritmusok, amelyek a múlt tapasztalatai alapján tippelik meg, mi legyen a következő lépés. A beavatkozás pedig motor, kar, kerék, rető, az erő, amely a gondolatot mozgássá alakítja. Ha ezt a 3 jól hangoljuk, a gép jelenlétté válik a világban, nem csak ketyegő dobozzá. Miért szeretjük a robotokat? Mert ott kitűnőek, ahol mi törékenyek vagyunk. Nem remeg a kezük, amikor mikrométeres forrasztást kell végezni. Nem fáradnak el az 1003. hegesztésnél. Nem rántják el a kormányt pánikban. Egy jó ipari robot olyan, mint a hegedűn a folyamatos, tiszta hang, nem öncélúan virtuóz, hanem megbízhatóan pontos. Az egészségügyben ez életet menthet, stabil kéz a műtőben, automata gyógyszerosztás, fertőtlenítő rendszerek, amelyek nem pislognak, nem köhögnek. Hol az árnyék? Az érzékelés és a döntés nem mindentudó. A kamera lát, de nem ért. Az algoritmus tanul, de abból tanul, amit kap. Ha az adatok hiányosak vagy torzak, a gép is torzan gondolkodik. Ezért történhet meg, hogy egy önvezető jármű hibásan ismeri fel a szituációt, vagy egy munkahelyi robot nem veszi észre az ember közelségét. A legtöbb tragédia nem gonosz robot műve, hanem kis, hétköznapi félreértések láncolata, itt egy rossz kontraszt, ott egy árnyék, amott egy szoftverfrissítés, amely mellékhatást hoz. A kulcskérdés az együttműködés. A jó robot olyan, mint a csapattárs, aki tudja, mikor lép előre, és mikor húzódik hátra. Ehhez 3 elvet érdemes rögzíteni. Először az ember marad a főnök. A végső döntés, a vészleállítás, a felelősség nem tolható át a gépre, jogilag sem, erkölcsileg sem. Másodszor az átláthatóság. A rendszernek visszajelzést kell adnia arról, mit lát, mit hisz és mit készül tenni. Ha a gép némán bólogat, nem társ, hanem fekete doboz. Harmadszor a fokozatosság. A teljes automatizálás nem sprint, hanem lépcső, előbb asszisztens, aztán közös irányítás, majd ott, ahol már bizonyított, jöhet a nagyobb önállóság. És az etika. A robot nem erkölcsi lény, de a robotika erkölcsi terep.
Gondolja a gondozásra, idős otthonban egy kedves, beszédes robot csökkentheti a magányt, emlékeztethet gyógyszerre, segíthet a napi rutinban. Ám ha a robot pótolja az embert, nem kiegészíti, akkor a gondoskodás lelke sérül. A megoldás őszinte szerep. A gép mondja ki, hogy gép. Legyen meleg hangja, barátságos jelenléte, de ne játsszon el műbarátot. Segítő legyen, nem színész. A hiteles kapcsolat alapja az, hogy tudjuk, kivel beszélünk, emberrel vagy géppel, és mi a határ. A munkavilága külön próbatétel. A robot nem elveszi a munkát, átalakítja. A monoton, veszélyes, egészségkárosító feladatokat jobb átadni. Cserébe új feladatok születnek, felügyelet, karbantartás, tanítás, rendszertervezés. Ez a váltás azonban nem automatikusan igazságos. Szükség van képzésre, átmeneti támogatásra, új szakmák kialakítására. Ha ezt elmulasztjuk, a technika nyer, a társadalom veszít. Ha jól csináljuk, a technika erősít, és az ember szabadabb, kreatívabb feladatokhoz jut. A kérdés nem az, hogy robot vagy ember, hanem az, hogy a kettő együtt mire képes. Biztonság és felelősség, itt nincs romantika. Minden robotrendszerhez alapértelmezett biztonsági háló kell. Fizikai érzékelők, amelyek megállítanak, ha valaki eléd lép. Logikai szabályok, amelyek megkérdeztetik a géppel, biztosan érti-e a helyzetet. Társadalmi auditok, amelyekben emberek ellenőrzik, mivel és hogyan tanult a rendszer. És jogi kifelel, ha hibázik. A gép nem fizet kártérítést, nem érez bűntudatot, a felelőst emberek között kell keresni, tervező, üzemeltető, tulajdonos. Van azonban egy felemelő oldal, amelyről ritkábban beszélünk. A robot kiváló tükör. Megmutatja, mi bennünk az igazán emberi. Amikor a gép remekül pakol dobozokat, de nem érti a viccet, hirtelen világos lesz, mennyire különleges az, hogy mi együtt nevetünk egy félrecsúszott poénon. Amikor a gép hibátlanul vezet, de nem tud udvariasan gesztikulálni a zebránál, ráébredünk, hogy a közlekedés nem csak fizikáról, hanem kölcsönös figyelemről szól. A robot tehát nem elhomályosítja, hanem kiemeli az emberi rétegeket, ha okosan használjuk. Összegzésként tedd el ezt a képet, a robot olyan erős eszköz, mint a tűz. Fény, meleg, erő, és ha felelőtlenül bánunk vele, baj. A jó hír, megtanultuk kezelni a tüzet. Szabályokkal, eszközökkel, kultúrával. Ugyanez vár ránk a robotikában. Ha az érzékelés, döntés, beavatkozás hármasát emberi értékrenddel és tiszta keretekkel fogjuk össze, a gép nem rivális, hanem társ lesz. Nem mindenható, nem is ijesztő, hanem pontos, kitartó partner, aki a mindennapokban csendben elvégzi azt, amihez emberként nem vagyunk a legjobbak. És ettől több időnk marad arra, amiben viszont verhetetlenek vagyunk, érteni, alkotni, együtt gondolkodni. Miért olyan csábító a fénysebesség áttörése, és mibe ütközik? Képzeld el, hogy felnézel az égre, és azt mondod, odaugranék a Szaturnuszhoz, mire lefő a kávé. Az emberi vágy világos, időt gyűrni, távolságot összenyomni, a kozmoszt zsebben hordani. A fizika válasza egyszerre kiúzanító és lenyűgöző, a fény vákuumbeli sebessége, hívjuk természetes felső korlátnak, nem puszta technikai akadály, hanem a tér és az idő működésének alapvető szabálya. Ha ezt próbálod áttörni, nem egy falnak mész neki, hanem a valóság szövete kezd tiltakozni. Miért pont a fény tempója a plafon? Einstein, igen, maradhat így a név, rátette a kezét a lényegre, a természet két nagy törvénye egyszerre legyen igaz. Először a fizika törvényei minden megfigyelőnek azonosak, akár ül, akár száguld. Másodszor a fény vákuumbeli sebessége mindenki számára ugyanannyi. Ha ezt a két feltételt elfogadod, a többi jön magától, az idő lelassul a gyorsan mozgó rendszerekben, a hosszak összehúzódnak, az események sorrendje pedig a ki honnan nézi kérdéséhez kötődik. Nem babona, mérhető valóság. Részecskegyorsítókban a gyorsított részecskék tovább élnek, atomórák keringenek repülőgépen és mást mutatnak, mint a Földön maradt ikerpárjuk.
A kozmosz ezt már régóta tudja, mi csak felzárkóztunk. Miért rossz ötlet csak még egy kicsit ráadni a gázt? Mert a gyorsításhoz szükséges energia egyre dühösebben nő. Olyan, mintha egy hegyet kellene tolni, az elején játékos, aztán hirtelen minden izom ordít. Nagyon közel a fény tempójához már apró plusz gyorsulásért is nevetségesen nagy energia kell. Emberi nyelven a természet nem elzárja előled a gyors sávot, hanem olyan sarcot kér a belépésért, amit civilizációs mércével is nehéz kifizetni. És itt nem a pénzről beszélek, energiáról, tömegről, hőelvezetésről, szerkezeti terhelésről. A valóságkönyvvel. De mi lenne, ha megkerülnénk a szabályt? Kérdezi ilyenkor az okos diák, és ezért imádom az okos diákokat. A fizika ismeri a kerülőutak fogalmát. Az egyik a téridő görbülete. Ha magában a térben hajtasz végre trükköt, például összehúzod elől és kitágítod hátul, akkor belül utazhatsz kényelmes tempóval, miközben kívülről úgy tűnhet, hogy a fény tempóját is túlszárnyaltad. Ez a köznyelvben warp-buborék ötlete. Szép gondolatkísérlet, matematika támogatja, de jön a fekete leves, olyan anyagenergia eloszlást kíván, amelynek egy része negatív hatású hétköznapi, szóval olyan, mintha a tér egyes részeit mínusz üzemanyaggal kellene megtölteni. Hogy ez a negatív energia a valóságban tartósan, mérnöki módon rendelkezésre állhat-e, ma nyitott kérdés. Ha igen, még mindig ott a mennyiség, már kisebbített terveknél is csillagvárosnyi energiaigény sejlik. Nem lehetetlen elvileg, de jelenleg nem a mi játszóterünk. A másik kerülőút a tér alagútja, a féregjárat. Két távoli pont közé rövid hidat idézni csábító. Az elmélet megengedi, a részletek viszont kérlelhetetlenek. Stabil, átjárható alagúthoz megint olyan anyag kell, amely tartja a boltozatot a gravitáció ellenében, újra felbukkan a negatív energia és az elképesztő stabilizálási igény. Ráadásul a kapu környezete extrém, ha a hídról lehullik a részecskék áradata, pillanatok alatt tönkreteszi a szerkezetet. Olyan ez, mintha két hegycsúcs közé kifeszítenél egy műanyag szívószálat, és azt kérnéd, bírja ki a viharos szelet, a jégesőt és a turistaforgalmat. Szép álom, kemény kompromisszumokkal. Jó, ha a kerülőutak járatlanok, mi marad? Kérdezed. A kreatív realizmus. Ha nem tudsz gyorsabban menni, menj okosabban. Használj gravitációs paritját, nagy tömeget mellett elhajolva plusz lendületet veszel fel. Válasz hatékonyabb hajtást, ionhajtómű lassan, de gyönyörűen épít sebességet, napvitorla a csillagfény nyomását fogja fel, fúzió alapú motorok elméletben középtávon ugrásszerűen javítanák a fajlagos lendületet. Mindez nem extrázik rá a fény tempójára, de hirtelen sokkal elérhetőbbé tesz közeli bolygókat és külső holdakat. A trükk itt nem az áttörés, hanem a fölé kerekedő kreativitás. Miért ennyire makacs a természet? Kérdezheted egy kis sértett mosollyal. Mert a felső korlát őrzi meg a kauzalitást, a mi következik miből rendjét. Ha információ kedvére előzhetné meg a fényt, időrendek csúsznának össze-vissza, és okozat felcserélődhetne. A világ nem stabil történet lenne, hanem össze-vissza kártyatrükk. A fény tempójának korlátja tehát nem önkény, hanem garancia arra, hogy az marad a következmény marad következmény. És így végre van értelme annak a szónak, hogy történet. Kell-e akkor csalódottnak éreznünk magunkat? Szerintem nem. A korlátok nem a képzelet temetői, hanem a kreativitás edzőtermei. A repülés sem úgy született, hogy megszegtük a gravitációt, úgy született, hogy megtanultuk átjátszani a levegő tervébe, felhajtóerő, szárny, profil. A csillagközi utazás valószínűleg nem lángoló, térgyűrő varázsgömb lesz a nappali felett, hanem okosan rétegezett technikák sora, üzemanyagökonómia, kíméletlen tömegcsökkentés, új anyagok, hosszú időszkalelken működő, lassú nyilak, amelyek generációkon át haladnak a cél felé. Nem Hollywood, hanem makacs mérnöki költészet. Zárásként tedd el ezt a képet.
A fény tempója olyan, mint egy kozmikus sebességhatártábla egy panorámaúton. Nem azért van, hogy elrontsa a kirándulást, hanem hogy egyben tartsa a világot. A trükk nem az, hogy letépjük a táblát, hanem hogy megtanulunk vele együtt vezetni. Így is elérünk messzire, csak közben jobban figyelünk, okosabban tervezünk, és talán még a kilátást is észrevesszük. És ki tudja, a végén kiderül, hogy a világ szépsége nem a tilalom ellenére, hanem éppen a tilalom miatt áll össze. Utazhatunk-e az időben, és mi védene a paradoxonoktól? Képzeld el, hogy a vasárnapi ebéd után kilépsz a házból, felpattansz egy kocsira, és hétfő helyett mindjárt csütörtökön érkezel meg, közben a szomszéd még a vasárnapi levest kavargatja. Abszurd? Egyfelől igen, másfelől a fizika már ma is enged egy félig működő időutazást, előre, kicsit kontrolláltan. A másik irány, vissza, már sokkal keményebb dió, és az igazi dráma ott kezdődik, ahol az oké és okozat kerül veszélybe. Kezdjük a biztos talajjal, az előreutazás. A gyorsan mozgó vagy erős gravitációs térben lévő órák lassabban ketyegnek. Ezt nem csak tankönyv mondja, hanem a mindennapi technika is megerősíti. Ha egy atomóra körberepül a Föld körül, és közben a földi ikertestvére az asztalon marad, a körutazó óra picit kevesebbet mutat, amikor találkoznak. Az erős gravitáció is lelassítja az időt, egy hegytetőn álló óra leheletnivel gyorsabb, mint a tenger szintjén lévő. Ezek apró különbségek, de valóságosak. Emberi nyelven, ha elég gyorsan mész, vagy elég mély gravitációs völgybe szállsz, a jövőbe ugrasz egy kicsit. Visszafelé azonban itt még nincs trükk. Az idő egyirányú utcának látszik. Most jönnek a meredekebb ötletek. Az általános relativitás, nevezhetjük téridőelméletnek, azzal a bátor gondolattal áll elő, hogy maga a tér és az idő is hajlítható. Bizonyos, nagyon különleges forgó világegyetemekben, végtelen hosszú és elképesztően gyorsan forgó henger közelében, vagy elméleti alagutakban, a híres féregjáratokban létezhetnek olyan útvonalak, amelyeken a mozgásod egyszer csak magad elé hoz vissza. Ezeket a kacskaringós útvonalakat a szakma zárt időszerű görbéknek hívja. A fordítás olyan körutak a téridőben, amelyek végén a saját múltbeli környezetedben bukkansz fel. Elméletileg nem teljesen tiltott. Gyakorlatilag olyan feltételek kellenek hozzá, elképzelhetetlen sűrűségű energiák, negatív hatású anyagok, groteszk stabilitás, hogy a mai technika messziről integet nekik. És itt érünk a paradoxonokhoz, a józan ész csikorgó fékjeihez. Képzeld el a klasszikus nagyapa paradoxont, visszamész az időben és megakadályozod a saját felmenőd születését. Ha ő nincs, te sem születsz meg. Ha te nem születsz meg, ki ment vissza? Ez az oké és okozat szakadása. Van egy finomabb változat is, a bootstrap paradoxon, kapsz egy hegedűkottát a jövőből, ami világhírűvé tesz. Öregkorodban visszaküldöd ugyanazt a kottát a fiatal énednek. Kérdés, ki írta a művet valójában? Az információ mintha oké nélkül létezne. A világ könyvelése itt is felteszi a szemüvegét. Milyen kiutak kínálkoznak? Az egyik a következetesség elve. Ennek lényege, ha létrejön is időhurkolódás, csak olyan esemény történhet, amely nem idéz elő ellentmondást. Ha visszamész, a tetteid beleolvadnak abba a múltba, amelyből indultál. Megpróbálod megváltoztatni a nagy eseményt, de valami mindig véletlenül útját állja, félremegy a villáskulcs, elcsúszik a cipőfűző, késik a vonat. A világ nem gonosz, csak következetes, a paradoxont egyszerűen nem engedi valósággá válni. Ez a nézet megőrzi az egyetlen, összefüggő történet fonalát, de cserébe szűkre szabja a szabad akarat mozgásterét időhurkokban. A másik kiút a több világkép. Eszerint amikor visszalépsz, nem a saját múltadba érkezel, hanem egy nagyon hasonló, de picit eltérő világba. Ott bármit tehetsz, mert a tetteid nem írják át azt a múltat, amelyből indultál. Visszatéréskor csupán az egyik ágról a másikra lépsz, a saját eredeti világod sértetlen marad.
Ez a megoldás megengedi a hősies múltmentést és a mi lett volna, ha történeteket anélkül, hogy a logika ketté törne. Az ára, a valóság nem egy könyv, hanem könyvtár, sok párhuzamos kötet, mindegyik másképp folytatódik. És van a harmadik irány, a kronológia védelme. Ez szerint a kvantumos jelenségek és a téridő finom szerkezete magától gondoskodik arról, hogy a paradoxonokhoz vezető helyzetek már csírában összeomoljanak. Ha netán építenél egy időkaput, a környezetében megugrik a sugárzás, felkorbácsolódik az energiamező, és a rendszer saját zajával szétveri a trükköt. Nem bosszúból, hanem mert a természet így őrzi meg az oké-okozat rendjét. Ezt úgy is mondhatjuk, a világ nem perel, hanem megelőz. És most egy ember közeli kép a fejünk rendben tartásához. Az idő olyan, mint egy folyó. A mindennapokban lefelé folyik, a forrástól a torkolat felé. Ha nagyon gyors csónakod van, a parton állókhoz képest előreugorhatsz, ez az előreutazás. Visszafelé evezni a folyással szemben, ez az igazi bravúr. Lehetnek örvények, lehetnek mellékágak, ahol látszólag más irányba fut a víz, de a teljes folyórendszer mégis a tenger felé hajt. A paradoxon ott kezdődik, amikor valaki azt állítja, egyetlen csónakkal felviszi az egész folyót a hegyre. A természet ilyenkor csak felvonja a szemöldökét. Mi marad ebből nekünk, hétköznapi halandóknak? Először is az alázat. A fizika eddig minden mérésével azt üzeni, a jövő felé kicsit előreugrani lehet, a múltba visszasétálni nem látszik reálisnak. Másodszor a kreatív gondolkodás. A paradoxonok elemzése nem haszontalan játék, kiderül belőlük, mennyire szigorú az oké és okozatrendje, és hogyan védi magát a valóság. Harmadszor pedig egy meglepően vigasztaló üzenet, az idő szigora nem rabolja el a szabadságunkat, hanem értelmet ad neki. Ha az okból következik az okozat, akkor a döntéseinknek súlya van. Zárásként fogd meg ezt a gondolatot. Az időutazás, mint a jó science fiction, nem arra tanít, hogy holnapra építsünk időgépet, hanem arra, hogy jobban értsük a jelent. Ahol ma valóban időt győzünk le, az a pontos mérés, a jobb órák, a műholdas rendszerek finom korrekciói, az agyunkban eltárolt emlékek tudatos rendezése. A történelemhez nem kapunk visszafelé vezető lépcsőt. De kapunk valamit helyette, megértést, amelytől a jelen pillanat egyszerre lesz élesebb és felelősségteljesebb. És ez talán nagyobb ajándék, mint bármelyik hipotetikus időkapu. Hol húzódik a valódi tiltott zóna? Ha egyetlen mondatban kellene válaszolni, ott, ahol a természet könyvelése nem enged kreatív számvitelt. A fizika nem mogorvaportás, aki oké nélkül nemet mond, inkább szigorú pénztáros, aki minden energiát, minden rendezett céget számon tart. Ami ezzel szembe megy, az nem majd egyszer kategória, hanem a tényleges tiltott sáv. Kezdjük az örökmozgóval. A legenda két változatban kísért. Az első azt ígéri, hogy a semmiből energiát termel, mintha a konnektor mögött egy kimeríthetetlen tündérkút lenne. A második még szerényebb, azt állítja, hogy a kapott energiát 100%-nál is jobban hasznosítja, tehát több jön ki, mint amennyi bement. A hőtan két kemény szabálya erre csak annyit mond, köszönjük, nem. Az energiamaradás szerint a nyereségnek forrása kell legyen, a rendezetlenség növekedéséről szóló elv pedig azt üzeni, hogy a használható energia mindig csökken, ha közben szemetet termelünk, vagyis hőt és rendezetlenséget. Emberi nyelven lehet okosabb gépet építeni, lehet veszteséget csökkenteni, de ingyen ebéd nincs, és desszert sincs. De mi van a mágnesekkel? Ott mintha ingyen dolgozna valami. Kérdezi a talpra esett diák. Igaza van, a mágnes erőteret tart fenn, de azt az anyag belső rendezett cége fizeti ki. Ha térben körbe-körbe hajtanál golyókat csak mágnesekkel, előbb-utóbb minden mozgás hővé válik az apró súrlódások, örvények, veszteségek miatt. A mágnes nem örökszökőkút, hanem rugó, energiát adhat és el is nyelhet, de a könyvelés végén az összeg stimmel.
Ugyanez a helyzet a vákuumenergiával kapcsolatos álmodozásoknál. A világ alapzaját nem lehet krémes süteményként felszelni és hazavinni, hasznos munkát csak különbségből lehet nyerni, például két eltérő hőmérséklet, két eltérő nyomás vagy két eltérő kémiai állapot között. A háztáji örökmozgók gyakran trükkökön buknak le. Egy aszimmetrikus kerék, amelyben a súlyok mindig lefelé húznak. Egy folyadékgyűrű, amely mindig emelkedik. Egy szeleprendszer, amely mindig az egyik irányba enged. A kulcsszó mindenhol ugyanaz, mindig. A természet pedig szereti a kölcsönösséget. Ha valahol könnyebb lejönni, valahol nehezebb felmenni. Ha valamit könnyebb átengedni, máshol nagyobb lesz a veszteség. A jó mérnök nem megszegi a szabályt, hanem a határon táncol, csökkenti a veszteséget, optimalizálja az áramlást, okosan választ anyagot. Ez haladás, a több jön ki, mint ment be, viszont csak gondolatkísérlet marad, mert a könyvelő azonnal kopogtat. Váltsunk a jövőbelátásra. Itt a tiltás nem a hőhöz, hanem az oké és okozat rendjéhez kötődik. A jövő biztos és részletekbe menő előre megmondása információt kíván arról, ami még nem történt meg. A természet viszont két féket épített be. Az egyik finom, a világ legkisebb építőkockáinál a mérések nem adnak egyszerre tökéletes bizonyosságot mindenről, a bizonytalanság nem hiba, hanem működési mód. A másik fék feltűnőbb, nincs jel, nincs üzenet, amely a vákuumbeli fénytempójánál gyorsabban vinné át az információt. Összefonódással lehet fura, távoli korrelációkat kreálni, de abból nem lesz jövőbe érkező gyors posta. Ha a holnap eseményei ma teljes bizonyossággal kódolva lennének számunkra, a kauzalitás fonala szétszakadna, és azt a világ nem engedi. De hát vannak előérzetek, megérzések. Mondod joggal. Az emberi agy kiváló előrejelzőgép. Mintázatokat tanul, hihetetlenül gyorsan extrapolál, és a hézagokat mesével tölti ki. Ez gyakran varázslatosan működik, egy tapasztalt orvos ránéz a betegre, és tudja, hogy baj lesz, egy zenész érzi, hova fut a dallam. De ez nem misztikus jövőüzenet, hanem statisztika, testbeszéd, rengeteg gyakorlás és kognitív rutin. Tévutak is akadnak, a válogatott emlékek és a túlélési torzítás miatt emlékszünk a beteljesült jóslatokra, a mellémentekre kevésbé. A jó tudomány épp ezért vaktesztel, kontrollcsoportokat használ, és igyekszik elválasztani az ösztönt a tényleges információtól. És a démon, aki kinyitja csukja az ajtót a meleg és a hideg részecskék között, és mégis nyer munkát. Szúrja közbe az örök kíváncsi. Az ilyen gondolatkísérletek csodásak, mert rávilágítanak a lényegre, az információ is fizikai. A démonnak mérnie, tárolnia, törölnie kell adatot. És amikor töröl, rendezett információból rendezetlenséget csinál, vagyis hőt termel valahol. A számla kiegyenlítődik. Nem az a tanulság, hogy a trükk, tilos az a tanulság, hogy a világ minden szinten következetes, mérésért, döntésért, felejtésért fizetünk rendezetlenséggel. Ettől nem kevesebb a varázs, hanem több, kiderül, hogy a gondolatnak is van hője. A tiltott zóna tehát nem egy vörös kerítés, amin táblalók, hanem egy mély logika, ne kérj a természettől egyszerre energiát és áláramlatot, ne kérj ingyen nyereséget, és ne kérj információt onnan, ahol még nincs. Ha mégis tilosban jársz gondolatban, kiváló dolgok történnek, finomabb motorok, jobb hőszigetelések, takarékosabb hajtások, pontosabb mérési módszerek születnek. Az örökmozgó vadászata tanította meg a mérnököt a veszteségek vadászatára. A jövőbelátás iránti vágy hozta el a valószínűségi gondolkodást, a statisztikát, a kísérleti alázatot. És most egy bátorító kép a végére. A lehetetlenek fizikája nem arról szól, hogyan romboljuk le a határokat, hanem arról, hogyan értjük meg őket. A korlát nem ellenség, iránytű. Ha tudod, merre nem lehet menni, hirtelen kirajzolódik ezernyi út, amerre igen. Az örökmozgó helyett kapunk csendes, tartós gépeket. A jövő medlesése helyett kapunk megbízható előrejelzéseket, amelyek életeket mentenek. A vákuum megsarcolása helyett kapunk tiszta, rendezett energiarendszereket.
A tiltott zóna mutatja meg a játszótér szélét, és ettől a közepén bátrabban futunk. Ha egyetlen mondatot vinnél magaddal, nincsen ingyen energia, és nincsen biztos jóslat. Van viszont kíváncsiság, mérés, gondolkodás, és ezekből nő ki minden valódi csoda, amit a tudomány adni tud. Köszönöm, hogy velem voltál, és együtt bejártuk a lehetetlenek térképét domboktól a hegyvonulatokig. Ha marad benned kérdés, kételj vagy egy jó példa a saját életedből, írd meg a kommentek között, ezekből tanulunk mindannyian a legtöbbet. Ha támogatnád a csatornát, csatlakozhatsz a közösségi tagsághoz is, plusz tartalmak, kulisszatitkok, szavazások és igen, időnként kis házi feladatok is. Iratkozz fel, koppints a harangra, hogy ne maradj le a következő adásról, és nézz körül a korábbi videók között, robotika, időutazás, kvantumtrükkök mind a valóság tiszteletére hangolva. Köszi a figyelmet, és várom a beszélgetést odalent. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.